Hello mindenki, én Skeleton Fighter vagyok, és hát ez itt Hexit. Ez az első videóm lesz, úgyhogy nem nagyon szeretnék ilyen kommenteket, hogy fúj, de szar, meg minden ilyesmi, tehát ezt így előre is köszönöm. Igen, én szoktam használni kezdő chestet, mert néha hasznos. Hát most is elég hasznos volt. Úgyhogy majd itt nem fogok nagyon bányászni, kőkardot kiszedek, vagy összeszedek, aztán mentem izélni, kalandozni, mert hát ennek az a lényege. Ott viszont van egyből egy hajó, ahogy nézem. Na, még egy kis követ létszik. Vagy nem tudom, lehet az első videóban le kéne menni bányászni. Nem, majd este lemegyek max, reggel meg biztos kalandozok. Hoppa, 4 fa. Plusz még 3 bot. Egyébként előre le akarom tisztázni, hogy Open Products-szal veszem a videót, mert megkérdezitek. Melyiket még biztosan fogjátok megkérdezni, de én ilyen elővigyázatos gyerek vagyok. Cukornád. Vigyek? Egy kövesek visszak. Itt írom. Más nem. Ó, dia. Azért elmegyek már, csak mégiscsak. Nem tudom, bas valami. Mégiscsak diamond. Meg tudom itt nem ér sokat, meg meg cusz, de hát én régi Minecraftos vagyok, úgyhogy nekem még mindig nagyon jó dolog a dia. Hol van már? Akarok izét pazarolni, jó? Aj, hülye vagyok már. Elfejtettem ezt a izét. Bakker, hol van ez? És akkor le kell másznom. Jövök ide. És én meg tök másfelé jöttem. Na. Már csak vas kéne. Ami az ott az. De ebben van Optifine, szerintem nincs. Ó, bakkam, és mehetek el azért a vasért. És kiégethetem. Nehéz az a játék, Tök jó ez a mod egyébként, hogy a felszínen is lehet gyémán, meg mindenféle. Jó dolog. Ott van már. Láttátok, ott az előbb is ott volt a redstone. Aha, ott a vas. Meg vagy vas. Ezt nem szamám. 1, 2, 3, oké, megvan. És ezek összebagoltak. Ja. Most én le akarok ugrani. Itt van arany. Ezeken nem kell. Majd ebben majd csinálok egy vaskardot, vagy inkább egy diakardot. Mert itt az kell, nem én. Gyémántsákon. Én Minecraftban így azt csinálnánk, de itt vagy páncélt akarok, hogy abban a gyémánból ott. Vagy pedig egy hívják ott. Nem ugrjuk be mi a nevet. Kardot. Majd más sötétedik. Vagy csak ilyen köd van. Viszont időt azt nem néztem sajnos. Ami butaság volt, így utólag rájöttem. Ja, megnézem mennyi. Szépen most nem megyek el, nem érdekel. Engedek fával. És mégis ezt kivágom. Jöttünk van Capitator, ha minden igaz. Ez az. Akkor égetünk nyugodtan fával. És először azt a izét fogom szerintem megnézni, ezt a kalózhajót, mert az nekem ott olyan szimpatikus. Csak nem tudom, hogy fogom kiírtani.
beledobunk. Ó. Közben elvileg mondja ki. Na. Béna azok itt mába kell lejáratom magam. Na. Csak 3. Biztos? Nincs több? Na már. Akarok meg sokat. Még gyémántot. More. Hát itt nincsen úgy. Legalábbis nem látom. Na mindegy. Akkor most ennyivel be kell érnem. Ebből csinálok magamnak egy cipőt. Na miért ne? Ebből meg csinálnék egy kardot, hogyha lenne. Easy. Bottom. Még nem csinálok bele, inkább kapát. Gásót. Mennyivel hasznosabb dolgoknál azért. Gyere, le! Viszont el kell gondolkodni, hogy éjszaka hova akarok menni, mert nem lenne jut és sem közepén menni. Tehát ott lenne egy ilyen kis falucska. Akkor ez merre van? Nem falu, ilyen mob falu, de hogy... Na, arra felé van. Akkor megkerüljük a hegyet, közben nézzük, hogy nincs valahol valami értékes. Most fogadok, ti láttok valamit, amit én nem. De nem baj. Csirkék. Ezeket most megaljuk. Pazarlom melyik a gyémántkardot. Olyan, mi az? Jó van. Nem halt meg a csirke. Élni akart. Hát, azt nem fog itt nálam, vagyis ott velem. Úgyhogy téged is megoldunk. Mi ez már? Bugol. Ez a rossz baját, tiszta bug az egész. Laggom oda. Ó, még te meghalsz. Ide adod. Majd lett 8 darab. Jó felé megyek még? Hát még aránylag. Hülye csirke kergetésbe már beleőrültem. Nem most generáld a mappot. Viszont itt van. Ez vagy egy csapda, vagy pedig egy ilyen mob tanyázis. Nem szerintem ez egy csapda lesz. Felmenjek. Englis, mi van itt? Szóval ez nem szedik az egész fát. Aha. Szóval ezt nem kellett volna. Remélem lehetett. Nem értem, miért van ott láva. Hogy valami csúnya és gonosz lesz ez. Azt értem, miért megyek fel rá. De most úgy tényleg. Volt egy kapu. És ezért jöttem fel, komolyan. De lássuk. Vagy mégse. Au. Ó, tehenek. Nem ezzel. Ó, még tehén. Ó, ott ilyen hexicard essence. Ha jól láttam. Nekünk kellene fog a későbbiekben, mert én még nagyon gyakran hexitezek. Gyere már vissza. Csak így videókból ismerem. Ja, hogy ez azért van, hogy fel fog gyulladni. Aha, értem én a fucking logicot. Viszont kéne menni arra, ahova én akartam. Az ott mi az? Ez egy temető? Mi a szar? Úristen, már ilyen is van? Kihalt itt meg. Nem, névtelen senkik voltak. Kiásom. Ilyen sírrablás lesz. Van itt valami? Nincs, ahogy nézem. De is nagyon megérte eljönni. Viszont ott viszont arra van. Nem, arra van. Ja, az az a fa.
Szasztam rá egy torony, viszont akkor a fa után elég sokkal van valami. Nem akarok a fába éjszakázni, mert az ott veszélyes. Néz ki az én számomra. Ó, végre kiértem a mocsárból. Meg róla még azt kell tudni, hogy nagyon utálom Minecraftban a haves és a mocsaros biomokat. Itt egy házikó van, itt valami nincs, gondoltam. És akkor most felállva ordítoztak, de hát ott volt a izé. Opa, majdnem nem vettelek észre. Te kis huncút. Köszönöm, nem tudok más, mint hogy lejövök bányászni. Az a dia lesz, eddig volt nálam egy darab volt nálam, és még szedek cobblestone-t, hogy fel tudjak oda építkezni. Van ilyen marble. Ez is ilyen ronda. Kicséreltem a csákány, nagyon okos, és még nem veszem fel. Persze így kell ezt. Na, itt vagy. Nem bújhatsz el előlem. Au. 8 gyémán nem is rossz teljesítmény. Ez nem kell nekem. Ennyi volt, mindegy. Megszállok itt ezt. Nincs is össze. Vagy lehet ez a térkép nem mutatja. Én ezzel szedem. Bár mondjuk tök mindegy. Hol van az a kis huncut? Itt van. Huncut szenecske. Szerintem már viszont hamarosan ennek a videónak a végére érünk, úgyhogy szerintem kiszedem gyorsan. Itt maradt majdnem egy gyémánt. Úgyhogy hát én el is köszönök. Hello mindenki. Mindjárt le is állítjuk. Na, hellóztok!